János evangéliuma folyamatos tanulmányozását kezdjük meg ezzel a sorozattal. Mintegy 40 részre tervezem János evangéliuma átvételét. Szeretném szóról szóra végigkövetni ezt a rendkívüli evangéliumot, hiszen amikor már megvolt a legrövidebb Márk evangéliuma, azután már egy bizonyos szerkesztési szándékot megtestesített rendkívüli evangéliumot, hiszen amikor már megvolt a legrövidebb Márk evangéliuma, azután már egy bizonyos szerkesztési szándékot megtestesítő Máté evangélium, amely a nagy nemzetség táblázattal kezdi Jézus életének bemutatását, és megvolt már a kiegészítő, bizonyos értelemben az előző kettőt kiegészítő jellegű Lukács evangélium, hogy Jézusnak a 10 városban, Dekápoliszban és Pérea tartományban mondott tanításait is megismerhessük. Tehát ezek az evangéliumok, amelyek a 40-es, 50-es években, 50-es, 60-as években íródhattak, pontosan nem tudjuk, csak következtetésre vagyunk utalva, de ezektől leszakadva, talán 30-40 évvel is a 80-as, 90-es években, az első század végén, mielőtt meghalt volna, miután az első keresztényeket, az őskeresztényeket az első szeretet elhagyására, ezután mint egy 5. irataként kapott helyet a Bibliában ez a kiegészítő jellegű evangélium, János evangéliuma. Kiegészítő jellegű, tehát 80-90%-ban csak itt található meg, ami az előző 3 evangéliumban nem szerepel. A Nikodémussal való párbeszéd, a samáriai asszonnyal való találkozás, Jézusnak hatalmas vitája, a betesdai gyógyítástól fogva, az 5. fejezettől fogva egészen a 19. fejezetig bezárólag hatalmas viták kora vallási vezetőivel, a tömeggel, küzdelme a tömegekért, a nagy galileai válság a 6. fejezetben, aztán csodálatos búcsúbeszédei a 13. fejezet végétől a 16. fejezet végéig, ha mindent megírtak volna Jézus életéből, tanításaiból, cselekedeteiből, hát maga a világ se tudná befogadni a könyveket, hiszen Jézussal a menny jött a földre, a menny legnagyobb ajándéka öltött emberi testet, és mutatta meg azt, hogy lehetséges az önzés birodalmában, a törvénytelenségek birodalmában, a földi életben is lehetséges szeretetben, önzetlenségben, vagyis törvényszerűen élni, úgy, ahogy Isten törvényekre alapította az emberi létezést, a szeretet és igazság megvalósításának egyidejű törvényeire. János a legfiatalabb tanítvány volt. Amikor Jézus elhívta őt, 19-20 éves, ha lehetett, de nem csak a legfiatalabb tanítvány írta ezt az evangéliumot, akit az európai képzőt, amikor Jézus elhívta őt, 19-20 éves, ha lehetett, de nem csak a legfiatalabb tanítvány írta ezt az evangéliumot, akit az európai képzőművészet sokszor még idős korában is fiatalnak ábrázol, csak úgy, mint az ószövetségi Dániel prófétát, akit még 60-70 évi szolgálat után is úgy mutatnak be, mint hogyha 20-30 éves lett volna. Nos hát, János nem csak a legfiatalabb tanítvány volt, hanem a szeretett tanítvány is. Hogy miért volt szeretett tanítvány? Azt én Márk evangéliuma 9. fejezetéből értettem meg, és a sorozat keretében majd szót is szeretnék részletesen ejteni róla, de nem csak legfiatalabb és szeretett tanítvány volt, hanem őt nevezzük a szeretett apostolának, aki a legtöbbet de nem csak legfiatalabb és szeretett tanítvány volt, hanem őt nevezzük a szeretett apostolának, aki a legmélyebben bemutatta Isten irántunk való szeretetéből, Jézus szeretetéből, és a viszonzásból is, amivel mi viszonozhatjuk az ő végére mehetetlen szeretetét. Ez a tanítvány miután szabadult Pátmos szigetéről Domitianus császár halála után,
Miután megírta 3 levele után a Jelenések könyvét, ami valóságban Jézus Krisztus apokalipszise, tehát ő itt valóban csak lejegyzője volt azoknak a látomásoknak, kijelentéseknek, amelyeket maga Jézus adott. Tehát a Biblia utolsó 66. könyve nem a titkos jelenések, nem János jelenései, ez Jézus Krisztus apokalipszise. A Bibliát megkoronázó 66. irat közvetlenül Jézustól származik, nem csak róla szól, hanem tőle is származik. Nos hát Jézustól származik, nem csak róla szól, hanem tőle is származik. Nos hát miután ezeket megírta, meggyőződésem szerint a Bibliának legutoljára megírott könyve, hiszen ez a fiatal tanítvány idős korában minden más apostol túlélt. János evangéliuma talán a 80-as, de inkább a 90-es évek végén íródhatott, a Pátmos szigetről Efézusba való, a számüzetésből az élete utolsó állomáshelyére való átutazása után. Nos hát fogjunk bele János evangéliumába. János evangéliuma nagyon pontosan megszerkesztett evangélium. A Bibliában Ámos prófétát mondjuk először író prófétának, aki megszerkesztette a maga iratát, tehát összefűzte Istennel a könyveiket megszerkesztő Ézsaiások, Jeremiások, Ezékielek, Dánielek, Zakariások világa, és ebbe illeszkedik bele János evangéliuma, ami a 4 evangélium közül a legnagyobb távlattal indul. Mielőtt rátérne Jézusnak az életére, beszél Jézusnak a preexisztenciájáról, hogy a régi egyházatyák mondták, vagyis Jézusnak a betlehemi születése előtti történetről, mert ez sokkal fontosabb, hogy Jézus Isten, öröktől fogva való Isten, az Atya és a Szentlélek mellett az isteni háromságnak az egyik isteni személye. Ő nem foglalkozik, mint Máté, a földi nemzetség táblázattal, ő nem foglalkozik, mint Lukács Keresztelő János születésétől kiindulva, mint Lukács Keresztelő János születésétől kiindulva a születés, a testi születés földi eseményeivel. Ő nem foglalkozik úgy, mint Márk a galileai fellépéssel, hanem ő pontosan időrendbe állítva az örök időktől fogva való Isten, a kezdetben volt az ige Istennél volt, és Isten volt az ige, hatalmas kijelentéseivel kezdi az evangéliumát. Ehhez hasonló hatalmas ünnepélyes bizonyságtétellel csak a Bibliánk legelső könyve, Mózes első könyve, a teremtésről, a Genezis kezdődik így. Van még egy harmadik irat is, ami nagyjában egészében így kezdődik, ez János első levelének a prológusa. Ez a prológus, ez a kezdet előhang, hogy ráhangol bennünket, hogy a Szent Háromság második személye, az Atya mellett a Fiú, akik között békesség tanácsa volt kettejük között, hogy Zakariás könyve 6. fejezet 13. versében olvashatjuk, ez a második isteni személy jött el a földünkre. Csak ő tudta végrehajtani a megváltás hatalmas művét. János tehát ilyen perspektívába, ilyen hatalmas távlatba állítja bele az üdvösség történetét és Jézus földi szolgálatát, és ezért a mai első alkalommal csak az első fejezet első 18 versével foglalkozunk, nem akarjuk elhamarkodni az előrehaladást, szeretnénk minden fontos gondolatnál, kijelentésnél megállni, még ha a mi egyszerű előadással foglalkozunk, nem akarjuk elhamarkodni az előrehaladást, szeretnénk minden fontos gondolatnál, kijelentésnél megállni, még ha a mi egyszerű előadásunk nem is szövegmagyarázat, nem is írásmagyarázat,
nem szeretnék a teológiai irodalomnak a János evangéliumával kapcsolatban sok-sok útvesztőjébe való betérésbe bonyolódni, hanem, ahogy Jézus mondta, arra szeretnék törekedni, hogy aki olvassa, értse meg, akinek van füle a hallásra, hallja. Vagy hogy az utolsó vacsorának éppen János által lejegyzett lábmosás történetében olvashatjuk, hogy amit most cselekszem, nem érted, de ezután majd megérted. Olvassuk úgy János evangéliumát, hogy amit megérthetünk és megérted. Olvassuk úgy János evangéliumát, hogy amit megérthetünk és megértettünk, eddig azt hozzuk nyilvánosságra, amit még én sem értettem meg annyira, azt is be fogom vallani, de azt is fel fogom olvasni, hiszen már régóta szívemben forgatom, ahogy Dániel próféta könyvében is olvassuk, hogy Lukács is feljegyzi Máriáról, Jézus édesanyjáról, hogy a szívében forgatta azokat az igéket, amelyeket Isten küldött neki. De valamit megértünk a Bibliából, valaminek utána járva egyre inkább elmélyíthetjük a Bibliából, valamit jelen pillanatban nem érthetünk meg, vagy nem értünk meg, de hogyha szívünkbe forgatjuk, akkor ezután majd megértjük. Ilyen lelkülettel, ilyen kitárt szívvel olvassuk most János evangéliumát, és minden egyes alkalommal először felolvasom, tala lett, és nála nélkül semmi sem lett, ami lett. Ő benne volt az élet, és az élet volt az emberek világossága. És a világosság a sötétségben fénylik, de a sötétség nem fogadta be azt. Volt egy Istentől küldött ember, kinek neve János. Ő jött tanúbizonyságul, hogy bizonyságot tegyen a világosságról, hogy mindenki higgyen ő általa. Nem ő volt a világosság, hanem jött, hogy bizonyságot tegyen a világosságról. Az igazi világosság eljött már a világba, mely megvilágosít minden embert. A világban volt, és a világ általa lett, de a világ nem ismerte meg őt. Az övéi közé jött, de az övéi nem fogadták be őt. Azok pedig, akik befogadták őt, hatalmat adott azoknak, hogy Isten fiaivá legyenek azoknak, akik az ő nevében hisznek, akik nem vérből, sem a testnek akaratából, sem a férfiúnak indulatjából, hanem Istentől születtek. És az ige testé lett, és lakozott mi köztünk, és láttuk az ő dicsőségét, mint az Atya egyszülöttjének dicsőségét, aki teljes volt kegyelemmel és igazsággal. János bizonyságot tett őróla, és kiáltott mondván, ő volt, akiről mondtam, János bizonyságot tett őróla, és kiáltott mondván, ő volt, akiről mondtam, aki utánam jön, előttem lett, mert előbb volt nálamnál. És az ő teljességéből vettünk mindnyájan kegyelmet is, kegyelemért. Mert a törvény Mózes által adatott, a kegyelem pedig és az igazság Jézus Krisztus által lett. Az Isten soha senki nem látta. Az egyszülött fiú, aki az Atya kebelében van, az jelentette ki őt. Érezzük első hallásra is, hogy milyen ünnepélyes, milyen megfontolt, milyen nagyszerű ez az előhangja az evangéliumnak. Igének nevezi Jézus Krisztust. Jézus Krisztus igének nevezi Jézus Krisztust. Jézus Krisztusnak a Bibliában sok jelképes megfogalmazása található, hogy ő a kőszikla, hogy ő a bárány, ő a sarj, a sarjadék,
több mint 30 jelkép tanúskodik Jézus Krisztusról, közöttük még névjelképek is, mint a Mikaél, vagy az Immanuél, még névjelképek is, mint a Mikaél, vagy az Immanuél, vagy fogalmi jelképek is, hiszen a logosz, amit áll az eredeti görög szöveg, jövevény szavakat a logikának, az értelemnek, a bölcsességnek az alapszavát is megtalálhatjuk ebben. A kezdetben volt a logosz, és a logosz Istennél volt, és Isten volt a logosz. Később Pál apostol is használja ezt a szófordulatot, amikor azt mondja, hogy Jézus Krisztusban van elrejtve az értelemnek és bölcsességnek minden kincse. Jézus Krisztus számunkra minden. Ő nyilatkoztatja ki a számunkra, hogy mi az emberi élet, miért teremtette Isten, és hogyan kell rendeltetésszerűen élnünk. Ő kezdetben volt, ez jelenti a végtelenségnek a kezdetét is, de jelenti nyilván a földünk teremtésének kezdetét, hiszen ellentétben a középkori és máig is fennmaradó egyházi tanítás. Ezért mondja itt a következő sorok egyikében maga János is, hogy nála nélkül semmi sem lett, ami lett. Tehát Jézus Krisztussal a teremtő Isten jött a földünkre, a mennyel föllázadt földi bolygóra a teremtő Isten jött, és a teremtő Isten lett a mi megváltó Istenünk. Kezdetben volt az ige, mert a békesség tanácsa, amiről beszéltem Zakariás könyvére hivatkozva, már örök időknek előtte eltervezte, hogy ha a föld szembefordul a menny értékrendjével, akkor is legyen megoldás, akkor se kelljen eltörölni a földet és a bolygón az embert, akit Isten megteremtett, hanem legyen megoldás. De ennek a megoldásnak végtelen nagy ára volt, mert a megoldás a logosznak, Jézus Krisztusnak, az Isten fiának az megoldás. De ennek a megoldásnak végtelen nagy ára volt, mert a megoldás a logosznak, Jézus Krisztusnak, az Isten fiának az életét követelte. Csak így lehetett megoldás, ahogy a János jelenések 13. fejezetében olvashatjuk is, hogy a bárány megöletett a világ alapítása óta. Tehát Isten ezzel a bebiztosítással teremtette a földünket, hogyha megtörténik a nem kívánatos esemény, hogyha a saját teremtménye szembefordul vele, akkor is legyen megoldás. De Isten előre látta, hogy Ábrahám kezéből nem tudja kivenni a kést. Neki nem kellett föláldoznia Izsákot, egyszülött fiát. Istennek, a mennyei atyának a kezéből a golgotai keresztet senki nem vehette ki. Jézusnak meg kellett halnia a Golgotán, de éppen János evangélium a 19. fejezet 30. versével egy győzelmi kiáltással halt meg, hogy beteljesedett. Ez is csak János evangéliumában szerepel a 4 evangélium között. Magyarra háromféle módon is szokták fordítani: beteljesedett, elvégeztetett, meg lett. Jézus ezzel visszautal Mózes első könyvének, a Genezisnek 3. fejezet 15. versére, amely hírül adta, hogy majd jön valaki a földünkre asszony magvaként, aki a kígyó fejére tapos, de a kígyó is a sarkába mar. Tehát Jézus győzelmének ára az élete feláldozása volt, de ő nem sajnálta a győzelmet, nem sajnálta az élet feláldozását azért, hogy a győzelmet megszerezze. Jézus Krisztus inkább meghalt, mint hogy a szeretet törvényét egy jottán. Nem sajnálta a győzelmet, nem sajnálta az élet feláldozását azért, hogy a győzelmet megszerezze. Jézus Krisztus inkább meghalt, mint hogy a szeretet törvényét egy jottányival is kisebbítsa, vagy leszállítsa. Jézus ugyanazt a mértéket állítja mindannyiunk elé, hogy aki őt követi, az egy önző világban is élhet önzetlen életet, egy törvénytelen világban is élhet törvényes életet.
Hatalmas nagy dolog ez a bölcsesség. Semmi máshoz nem hasonlítható ez az értelem, ez a logosz, az ige, a logosz testé lett, és lakozott mi köztünk. Mondja ennek a prológusnak majd a csúcspontján a 14. vers. Na, de térjünk vissza azért az első versekre. Kezdetben volt az ige, és az ige isteni történelemben megjelent Ábrahámnak a 3 angyal közül egy angyal előtt már úgy állt Ábrahám, mint az Úr előtt állt, ezt már mondja az ószövetségi feljegyzés is. Megjelent Jákobnak a jabbók révén, hiszen láttam az Isten színről színre is, megszabadult az én lelkem, mondta a pátriárka. Megjelent Mózesnek a csipkebokornál is, ahol áll, szent az a hely, és vedd le lábaidról a sarukat, és ugyanígy jelent meg Józsuénál Jerikó elfoglalása előtt, vagy Sámson szüleinek, vagy a 3 héber ifjúnak a tüzes kemencében, hiszen Nabukodonozor maga ismert el, hogy aki ott a 4. ott megőrizte az életüket, annak az ábrázata olyan, mint az Istenek fiái. Jézus Krisztus többször megjelent már az Ószövetségben. Ezt a régi keresztény irodalom epifániáknak nevezte, megjelenéseknek. Betlehemben a amikor egy földi édesanyától nyerte az életét, és örökölte az emberi természet minden gyengeségét, azt inkarnációnak, testélételnek, testet öltésnek, szó szerint hússá, vérré válásnak nevezte a 2. századtól fogva a keresztény irodalom. Jézus Krisztus és az Atya között békesség tanácsa volt. Ők pontosan tudták, hogy miért teremtenek, miért osztják meg az életet a teremményeikkel, angyalokkal, más értelmes lényekkel a világmindenségben, velünk, emberekkel. Ők pontosan tudták, hogy mit tesznek. Kezdetben volt az ige, és az ige Istennél volt. És hozzáteszi, hogy ez nem annyit jelent, hogy az Atya az Isten, és Jézus ne lenne Isten, hiszen már János korában az első század végén kezdtek feltűnedezni azok a mozgalmak, amelyeknek később az arianizmus nevet adták, vagy az unitarizmus nevet adták, vagy a Jehova tanúi nevet adták, akik tagadták Jézus istenségét. Tehát van ennél egyértelműbb kijelentés, hogy Isten volt az ige. Hát aki ezután tagadja Jézus istenségét, egyetlen egy félmondat, persze hát sok ilyen félmondat szerepel a Bibliában, de maradjunk ennél az egynél. Isten volt az ige. És aztán még tovább részletezi és erősíti ezt a tanítást János, amit nem önmagától, Jézustól szerzett, a Szentlélektől szerzett, akinek a késztetésére evangéliumát följegyezte, tovább folytatja, hogy ő kezdetben az Istennél volt. Tehát az Istentől, Jézustól szerzett, a Szentlélektől szerzett, akinek a késztetésére evangéliumát följegyezte, tovább folytatja, hogy ő kezdetben az Istennél volt. Tehát az Isten társaságában együtt hozták létre ezt a világmindenséget, és Isten lelke is ott levegett a vizek felett, és amikor megtörtént az első szembefordulás Istentől, az első bűneset, akkor is békesség tanácsa volt kettejük között, hogy melyik legyen a 3 közül az az isteni személy, aki eljön erre a föllázadt bolygóra, ebben a tűzben, vérben álló bolygóra, és bemutatja azt, hogy emberek másképp is lehet élni, mert minden ő általa lett, és nála nélkül semmi sem lett, ami lett. Jézus Krisztus teremtő Isten is, nem csak megváltónk, de a megváltónk, ami teremt emberek világossága, hiszen számunkra azért mégis a legmagasabb érték, hogy élünk, hogy mi most még az élők között vagyunk, ezt nem tudjuk mindig elmondani, és lehet, hogy holnap után oly sokunk már nem lesz az élők között, de most még élünk, és bennünket Isten örök életre teremtett, és Jézus azért is kellett, hogy eljöjjön és föláldozza az életét, hogy az örök élet joga továbbra is a miénk lehessen,
és ha valaki ezzel élni szeretne, elfogadja Jézus áldozatát, akkor örökké élhet, mert az ő parancsolata az örök élet, és az élet volt az emberek világossága. És az a világosság a sötétségben fénylik, de a sötétség nem fogadta be azt. Hatalmas, nagy, átfogó, és hát a fogalmi világban a legáltalánosabb kijelentéseket használja itt János. Én abban hiszek, hogy ezek a szavak mindannyiunkra hatnak. Ő benne volt az élet. Hogy János első levelében, az 5. fejezetben is olvashatjuk, hogy aki a fiú, azé az élet, és akiben nincs meg az Isten fia, az élet sincs meg abban. Döbbenetes mélységű kijelentések, ünnepélyes, kérlelő, de ugyanakkor a határozottságukat tekintve azért a kérlelésen túl figyelmeztető kijelentések is ezek. Szeretnél élni? A szó igazi valójában? Nem csak hajtogatod azt, hogy számodra milyen érték az élet, de összhangba jutottál Krisztus által, akiben van az élet törvényeivel? Engedted magad visszavezetni a Krisztusban való hit által az élet törvényeinek betöltéséhez? Mert Máté evangéliuma 5. fejezet töltéséhez. Mert Máté evangéliuma 5. fejezet 17. verse szerint világosan tanította Jézus a hegyi beszédben, hogy ne gondoljátok, hogy jöttem a törvény és próféták eltörlésére. Én nem azért jöttem, hogy eltöröljem, hanem inkább azért, hogy betöltsem. Hogy itt a földi világban is lehet az élet törvényei szerint élni. Nem csak a halál törvényei szerint, nem csak a halál kultúrájában lehet élni, az élet kultúrájában is lehet élni annak, aki befogadja a világosságot. És most az első kijelentések után, az első 5 vers után, mint egy előkészítésül, következik a 6., a 7. és a 8. vers, amely Jézus Krisztusnak, mint világosságnak az előfutárára tesz kijelentést, tehát Keresztelő János küldetésére. Mert ha valaki a világosságnak az előfutárára tesz kijelentést, tehát Keresztelő János küldetésére. Mert ha valaki azt mondaná, hogy olyan sötét ez a világ, olyan sötét az élet és a történelem, hát itt a világosságtól csak megvakulhatunk, nem is nézünk bele. Hogy Deák Ferenc mondta, hogy igazság a mennyben, jog a földön. Nekünk elég a jogszolgáltatás, mi az igazságról már rég lemondtunk. Hát ezért küldte Isten Keresztelő Jánost, hogy legyen útkészítő, legyen egy kisebb világosság, és hogy Jézus Krisztus előtt, az első eljövetel előtt is eljött egy útkészítő, ami hitünk szerint, akik tanulmányozzuk most ebben a 4. évben János evangéliumát, a második eljövetel előtt is volt egy útkészítő, aki azt mondta magáról, hogy ő csak egy kisebb világosság, a nagyobb világosságra, Jézus Krisztusra, az igére és a Bibliára, mint igére, ez az ige és a logosz kifejezés nem csak Jézusra vonatkozóan szerepel a Bibliában, hanem magára a Bibliára nézve is, hiszen az egész Biblia is Jézus Krisztus kijelentése a Szentlélek által, és az Atyának a gondoskodó háttér szeretetével. Nos hát, Keresztelő Jánosra is tesz néhány mondatnyi említés, aztán Keresztelő János az első fejezettől a 3. fejezetig egy főszereplője lesz János evangéliumának, nem annyira a története szerint, mint a szinoptikusoknál, hanem a küldetése szerint, a feladatköre szerint. Mit is mond itt János a Szentlélek késztetésére Keresztelő Jánosról? Volt egy Istentől küldött ember, kinek neve János. Ő jött tanúbizonyságul, hogy bizonyságot tegyen a világosság, hogy bizonyságot tegyen a világosságról. Tehát nagyon sokszor ebben a prológusban az ismétlés retorikai eszközére lehetünk figyelmesek. Az ismétlés persze nem csak a retorikában, a költészetben is alapvető szerepet játszik, és alapvető szerepet játszik a hétköznapi életünkben is. Sokszor megfigyelhetjük, hogy mondunk valamit, amit csak egyszer mondunk.
Általában az emberek elfelejtik, vagy félreértik. Jó, hogyha kétszer-háromszor elmondasz fontos dolgokat, akkor talán megjegyzik az emberek, még ha nem fogadják is el, vagy nem adják is tovább, de legalább a maguk számára az az ismételt kétszeri, háromszori fölemlítés ott marad az emlékezetükben. János világosság volt. Majd az 5. fejezetben mondja János az evangéliumában, hogy hiszen ő a Biblia tanulmányozása során főleg Ézsaiás könyve olvasásából, de más bibliai könyvek olvasásából is, mint Zakariás, Malakiás tanulmányozásából rádöbbent arra, hogy szükségszerű az útkészítés, mert ha ebbe a sötét világba csak úgy eljött volna Jézus, rögtön megöltük volna őt. 3,5 évet, ahogy a Dániel proféciája közölte a 9. fejezet 24. és 27. versei között, hogy 3,5 évig tud nyilvános működésben tanítani, csodákat tenni, gyógyítani, halottat feltámasztani. Ez csak 3,5 évig teheti, mert Jézus ellen több mint fél tucat gyilkossági kísérlet történt meg, és ebből néhányat János evangéliuma is bemutat. Aztán, hogyha mind a 4 evangéliumot összevetjük, akkor kijön ez a 7 tucat gyilkossági kísérlet történt meg, és ebből néhányat János evangéliuma is bemutat. Aztán, hogyha mind a 4 evangéliumot összevetjük, akkor kijön ez a 7-8 gyilkossági kísérlet, hogy hol letaszítani akarták Názáretben a hegyről, hol megölni már a főtanács előtt a betesdai beteg meggyógyítását követő nagy vita során, hol pedig köveket ragadtak, hogy megkövezzék őt, mint például Lázár feltámasztása után, amikor eldőlt Jézus sorsa, hogy tovább nem engedhetik a vallási vezetők, hogy a nép őt kövesse, ahelyett, hogy őket, ezeket az eltorzult és korrupt vallási vezetőket követné. Szóval Keresztelő Jánosnak el kellett jönnie. Ha nem jön el Keresztelő Jánosnak, el kellett jönnie. Ha nem jön el Keresztelő János, akkor Jézus nem végezhette volna el a küldetését. Szükségszerű volt az útkészítő, mint ahogy az ókori világban, amikor a hadvezérek vagy királyok elmentek egy ellenséges országgal való háborúba, először a hadseregüknek utat készítettek, külön csapat ment el, hogy ez a felvonulási út, hogy ezen gyorsan tudjanak tovahaladni a csapatok. Tehát erre vonatkozik ez a jelképes kijelentés, amit Ézsaiás könyvéből idéz a Biblia, hogy Jézus útkészítője Keresztelő János volt. De János bizonyságot tett róla, hogy ő csak útkészítő, ő a kisebb világosság. Aki jön, az előbb volt nála. Ő a saruja szíját világosság. Aki jön, az előbb volt nála. Ő a saruja szíját nem méltó megoldani. De ez a 3 vers nagyon kiszámítottan itt áll az első 5 vers után, és jelzi azt, hogy Keresztelő János azért ennek az evangéliumnak addig egy nagyon fontos szereplője lesz, ameddig csak él, hiszen Keresztelő János csak néhány hónapig, alig 2 évig működhetett együtt Jézussal, lehetett Jézusnak felnőttként és a szolgálat során is társa, mert nagyon gyorsan odadobták az életét. A János fejevétel, amelyet Márk evangélium a 6. fejezeten mond el a legmegrendítőbben, nagyon gyorsan bekövetkezett. Salome tánca, Heródiás áskálódás adott azoknak, hogy Isten fiaivá legyenek, azoknak, akik az ő nevében hisznek, akik nem vérből, sem a testnek akaratából, sem a férfiúnak indulatjából, hanem Istentől születtek. Ez a 9-től a 13-ig tartó néhány vers megint roppant nagy tanításokat tartalmaz.
A világosság eljött a világba. Isten soha nem hagyta világosság nélkül a világot. Ahogy a zsidókhoz írt levelet kezdi Pál apostol, hogy hajdan szólt a próféták által, most pedig szólt az ő egyszülött fia által. De hát ugye a prófétákról tudjuk Péter levele szerint, hogy a prófétákban is Isten lelke, Krisztusnak ő bennük lakozó lelke volt. Tehát Krisztus volt mindig is a világ világossága, ahogy nevezi is magát majd tanításai során. Ez a világosság lelke volt, tehát Krisztus volt mindig is a világ világossága, ahogy nevezi is magát majd tanításai során. Ez a világosság eljött a világba. Ez a világosság az ősevangélium óta 6000 éve fénylik a világ egén. De a világ nem fogadta be őt. A világnak nem kell ez a világosság. Máig se kell, és ezután se fog kelleni. Milyen érdekes, hogy ezt a szót használja egész pontosan János apostol, hogy nem ismerte meg őt. És amit nem ismer meg a világ, azt nem is tudja elfogadni és befogadni. Az egész világon egy óriási ismerethiány kötfelhője lebeg. Ezt Hóseás próféta így mondta a könyve 4. fejezetében, hogy azért nincs a világunkban szeretet, mert nincs igazság. És azért nincs szeretet, mert nincs Istennek ismerete a földön. Nincs az az ismeret, hogy Isten világosság, és nincs ő benne semmi sötétség, hogy majd János első levele, első fejezetének prológusa mondja. A világ nem ismeri Krisztust. Mind a mai napig nem ismeri Krisztust, és a világ nem így folyik, a történelem nem így folyik, hogy Krisztusról beszélnének, vagy Krisztusban elfogadnák a világ megoldását, megváltóját. Ami ennél is borzalmasabb, hogy mit mond János apostol ezután. Az övéi közé jött, de az övéi nem fogadták be őt. Figyeljünk megint a pontos szóhasználatra. Nem azt mondja, hogy az övéi nem ismerték. Hát Jézusra nézve csak nem 200 ószövetségi jövendőlés volt abban a 39 iratban, amelyet ma az Ószövetség könyvei közé számítunk. Csak nem 200 ószövetségi jövendőlés volt abban a 39 iratban, amelyet ma az Ószövetség könyvei közé számítunk. Csak nem 200 jövendőlés. Hát elmondja az Ószövetség, hogy Betlehemben fog születni, Mikás könyve 5. fejezete. Elmondja, hogy milyen időben fog fellépni, Dániel könyve 9. fejezete. Elmondja, hogy ugyanilyen emberi testben neki is tanulnia kell az igaz életet, de megtanulja, tökéletességre jut, és tudja erősíteni a megfáradtat beszéddel, elmondja Ézsaiás könyve 50. fejezete. Felolvassam, elismételjem ezt a 200 jövendőlést, hát akkor nem 40 részes, hanem nagyon sok részes lenne ez a sorozat, de olvassuk el. Hát ha én a zsidó nép körében éltem volna abban az időben, amikor Jézus fellépett, és hívő lelkületet tápláltam, fogva elmagyarázni, hogy ezeknek így kellett lenni. Olvassuk Lukács evangéliuma egyik végső fejezetében. Az övéi nem fogadták be őt. Az övéi ismerték. Bizonyos dolgokat pontosan ismertek, máig ismernek, és nem fogadják el. Van ilyen az életben. A kisebb probléma, hogy ismerethiány miatt nem fog egy harmadik csoport is. Általában a Biblia mindig 3 csoportot állít elénk. Pál ezt tanítássá fejleszti a korintusi első levél legelején, amikor azt mondja, hogy a görögöknek, tehát így a világ szemében Jézus áldozata bolondság. Nem foglalkoznak vele, nem is akarják megismerni. Az én mai életemhez mit szól ez hozzá? A zsidók szemében botránkozás, mert mind a mai napig más megváltót várnak. De mi, akik hiszünk, nekünk az Isten ereje. És János apostol a prológusában ezt a 3 csoportot felsorolja, és a harmadik csoportról beszél legrészletesebben. Mit is mond erről a harmadik csoportról?
Nem azokról, akik nem ismerik az Istent, nem azokról, akik ismerik, vagy ismernek valamit tőle, de nem fogadják be, hanem valakik harmadik csoportról. Nem azokról, akik nem ismerik az Istent, nem azokról, akik ismerik, vagy ismernek valamit tőle, de nem fogadják be, hanem valakik befogadták őt, hatalmat adott azoknak. Ez a bizonyos görög exousia kifejezés, hogy hatalmat, jogot, nehéz ezt magyarra lefordítani, hogy akik meg akarják őt ismerni, a megismerés során elfogadják, befogadják. Így lehetne körülírással ezt a görög kifejezést a mi nyelvünkre fordítani, azoknak erőt adott, azoknak jogot adott. Ez is jó fordítás, hogy hatalmat adott, csak ne a hatalomnak a földi képzetéhez forduljunk, hanem a hatalomnak az isteni tisztaságához, hogy erőd van, hogy jogod van róla beszélni, mert ő az út, az igazság és az élet. És nem szégyellem a Krisztus evangéliumát, mert minden embernek ez az üdvösség. Azoknak hatalmat adott, hogy Isten fiaivá legyenek, hogy Isten visszafogadhassa őket, jog szerint, mint a tékozó fiút visszafogadta az atya, és mi kell a visszafogadáshoz? Csak engedni, hogy Isten lelke hasson rád, nem megakadályozni Istennek a benned, az eddigi életedben kifejtett munkáját, és aztán őszintén beismerni, hogy nem te vagy az Isten, ő az Isten. Nem a magad feje szerint akarsz élni, az ő tanácsai és szeretetteljes vezetése szerint akarsz élni. Nem használsz kényszert, erőszakot, visszavágást, mindenben a szeretet és igazság törvényei vezetnek téged, hát akkor neked Isten erőt, jogot, hatalmat ad, hogy Isten fiának nevezzed magadat, hogy Jézus is Isten erőt, jogot, hatalmat ad, hogy Isten fiának nevezzed magadat, hogy Jézus is Isten fia volt, te is visszafogadást kap, te is Isten fiává legyél, Isten gyermekévé, a tékozó fiú hazatalált, és te is Isten gyermeke vagy. Akik nem testből és vérből, János itt leüti azt a hangot, amit majd a 3. fejezetnél látunk Jézus szájából, nagyon részletes kifejtésben, hogy van testi születés, testből és vérből, a férfiúnak indulatjából és akaratából, ahogy egy férfi egy nőtől nemz egy gyermeket, testi születés, óriási dolog, hogyha egy újdonatúj lény a világra született, de van ennél egy nagyobb születés is. Az anóten genétája, felülről születés, hogy majd mondja Jézus János evangélium a 3. fejezete szerint Nikodémusnak, amikor valaki felülről születik, amikor valaki engedi a Szentlélek munkáját érvényesülni, sőt közreműködik, amikor már látja, hogy és létrejön az élet hatalmas csodája, a legnagyobb csoda, hogy az elrontottból ismét jó lesz. Hogy az önző emberből önzetlen ember válik, hogy a gondolkodásában 180 fokos fordulat jön létre, és egy új életet fog kezdeni. Az első igazi megtérést nevezi a Biblia újonnan születésnek, újjászületésnek, és ez az evangéliumnak a prológusában ott van, hogy akik nem testből és vérből, nem a férfiú akaratából, indulatából, hanem Istentől születettek, hogy ez elé a tükör elé állítsuk az életünket. Persze mindannyian egyszer megszülettünk. Egy földi édesanyától, egy édesapa, ha van valakinek, de mindenképp egy férfi indulatjából jöhetett létre csak az életünk, kességre vágyik, azokat Isten újonnan szüli, és az újonnan születés után leszünk Isten gyermekei. És miután ezt elmondja, most következik, hogy említettem, a prológusnak egyik csúcspontja, ez a 14. vers. És az ige testé lett, és lakozott mi köztünk, és láttuk az ő dicsőségét, mint az Atya egyszülöttjének dicsőségét, aki teljes volt kegyelemmel és igazsággal. Hát caro factum est szokták latinul idézni,
de sem a görög, sem a latin nyelvben, ahol pedig teljes nyilvánvaló világosság van e szavak tekintetében, ebből nem szokták kiemelni a leglényegesebb dolgot, hogy itt a káró mögött, a latinra fordítatott, egy káró factum est mögött, ebből nem szokták kiemelni a leglényegesebb dolgot, hogy itt a káró mögött, a latinra fordítatott, egy káró factum est mögött a görög nyelvnek nem a szóma kifejezése áll. A görög nyelvben a testre, mint ahogy a magyar nyelvben is azt mondjuk, hogy egy tökéletes test, vagy mértani test, szemben áll a szómával a sarx. A szóma a tökéletes test, a sarx a bűntől meggyengült emberi test és emberi természet. Tehát az ige testé lett, ezzel a Biblia ünnepélyesen kimondja, hogy Jézus Krisztus az Ádámnak bűneset utáni természetét vette magára. Nem úgy, ahogy ezt tanítják nagy keresztény egyházak, hogy Jézus nem is vehette magára a gyenge emberi természetet, mert hát a szeplőtelen fogantatás dogmája szerint már Mária sem hordozta azt. Borzalmas tanítás. De a 16. századtól a kereszténység megújítására törekvő protestantizmus nagy része is ma azt tanítja, hogy ugyan nem hiszünk a Mária kultuszban, de hiszünk abba, hogy Jézus olyan tökéletes természetet vett magára, ami Ádámnak és Évának a bűneset előtti természete, hiszen ő szent volt és bűnösöktől elválasztott, még hozzátársítanak ilyen bibliai igét is. Kedves hallgatóim, szeretném ünnepélyesen kijelenteni, hogy a két tévtanítással szemben, amivel ma táplálják azokat, akik nem néznek utána a Bibliában a szintiszta igazságnak, két tévtanítással szemben az ige testé lett. Vagyis Jézus Krisztus felvette a mi gyenge emberi természetünket. Mert hiszen nekünk ez a problémánk. Mi erre szoktunk hivatkozni, hogy gyengék vagyunk, gyarlók vagyunk. Minden fej beteg, minden szív erőtelen, csupa dagadás és kelevény az ember, és nincs, aki gyógyítsa, nincs, aki lágyítsa, olvassuk Ézsaiás könyve első fejezetében. Jézusnak ezt a gyenge emberi természetet kellett magára vennie, hogy nekünk megoldást nyújtson, hogy megmutassa, hogy ezt a természetet legyőzve, ahogy őnek is le kellett győzni a természetét, Isten minden törvénye követhető, a bűn világában is lehet bűnt legyőző életet élni, és a törvény, ami lélektől született, lélek az. A testi ember a maga erejéből nem tud más lenni. Mert a gyenge emberi természet annyira gyenge, hogy amikor már világosság gyúl a fejünkben, amikor már tudjuk az igazságot, akkor is ott van még az életünk másik 50%-a, hogy vajon annyira tudjuk az igazságot, annyira ragaszkodunk az igazsághoz, hogy kérjük Istent, hogy naponként segítsen legyőzni az igazsággal és az ő személyes jelenlétével, a Szentlélek által a gyenge emberi természetünket. Hisszük ezt, gyakoroljuk ezt. János ünnepélyesen azt mondja, hogy mi láttuk őt, hogy ugyanolyan ember volt, mint mi. Ezért is kértük először az első tanítványok, ezt a kérdést teszik fel, hogy látni fogjuk, hogy Mester, hol lakol? Milyen a hétköznapi életed? Nem csak a tanításaiddal akarjuk magunkat elvarázsolni. Először az első tanítványok ezt a kérdést teszik fel, hogy látni fogjuk, hogy Mester, hol lakol? Milyen a hétköznapi életed? Nem csak a tanításaiddal akarjuk magunkat elvarázsoltatni, milyen szépeket mondasz. Mutasd meg, hogy te hogy élsz, hogy kelsz fel reggel, hogyan indulsz neki egy napnak, hogyan élsz a hétköznapok világában. Mert mi nekünk is vannak szép terveink, szép gondolataink és hitvallásunk,
de a hétköznapok világában annyi alkalommal elesünk. Annyiszor meghazudtoljuk legszebb eszméinket. Mester, hol lakol? Mutasd meg, hogy reggeltől estig hogy élsz, hogy tudunk téged követni. És erre mondja János itt már a prológusban, mi láttuk őt. Mi együtt voltunk vele. Mióta elhívott bennünket reggeltől estig, nyomon követtük. Láttuk, hogy reggel hogy kell fel, hogy mond hálát, hogy hogyan étkezik, hogyan megyünk településről településre, miről beszél, vagy mikor hallgat, vagy mikor vonul el imádkozni. Mi ezt láttuk, mint az Atya egyszülöttjének dicsőségét. Ugye a dicsőség szó mai magyar nyelvből már kikopott szó, nagyságát. Mi láttuk, hogy milyen nagy. Milyen nagy a hétköznapokban, a kicsinségek világában is nagy. Mi láttuk őt, mi ott voltunk mellette, és mi tudjuk azt, hogy ő teljes volt kegyelemmel és igazsággal. Ez is milyen óriási kifejezés. Mert az emberi világban azt láthatjuk, hogy bizonyos emberek teljesek igazsággal, de egy kicsit nélkülözik a szeretetet. Láthatjuk azt is, hogy teljesek szeretettel, de egy kicsit nélkülözik az igazságot, az igazságosságot. De hogy mind a kettő, hogy egybefonódik a két dolog, a kegyelem, kicsit nélkülözik a szeretetet. Láthatjuk azt is, hogy teljesek szeretettel, de egy kicsit nélkülözik az igazságot, az igazságosságot. De hogy mind a kettő, hogy egybefonódik a két dolog, a kegyelem és az igazság. Hogy amikor Jézus szeretetteljes volt, akkor ugyanakkor mindig igazságos is maradt. Amikor igazságosan rátapintott a gyengéinkre, vagy másoknak a bűneire, amikor tehát igazságos volt, de mindig megőrizte a szeretetét, az odaadását, hogy mindenki érezhette, hogy ő érte él, hogy soha senkit nem vádol, akkor sem, hogyha a való beszélgetésben. Óriási ez a 14. vers, hát csak pár percem volt ennek a bemutatására, hiszen az egész prológussal végeznem kell egy óra leforgása alatt. János bizonyságot tett róla és kiáltott mondván. Ő volt, akiről mondtam, aki utánam jön, előttem lett, mert előbb volt nálamnál. Tehát ahogy a 6. verstől a 8. Keresztelő Jánost hozta szóba, itt ismét visszatér Keresztelő Jánosra, mint egy kisebb világosságra, aki világosan mondta, hogy aki előttem lett, aki utánam jön, előttem lett, mert előbb volt nálamnál. És miután ez a 4. rész itt beékelődik a prológusba, egy gyönyörű, záró 3 vers, megint összefoglaló jellegű, mert velünk, hogy megérdemelnénk. A mi Istenünk, a kegyelem Istene, akit azonban csak hit által foghatunk fel. De ha felfogjuk az ő kegyelmes voltát hit által, a cselekedeteink is megváltoznak. A kegyelmes Istenről ezt mondja, az ő teljességéből vetünk mindnyájan kegyelmet kegyelemért, hogyha mi meglátjuk, hogy ő mennyire kegyelmes Isten, akkor mi is kegyelemre szoktatjuk magunkat, hogy mások iránt mindig kegyelmesek legyünk. Mert Isten kegyelme által vagyok, aki vagyok, és az ő kegyelme bennem nem lett hiába való. 2 apostol volt, aki nagyon mélyen megértette ezt. János és később Pál, akinek az 1. Korintusi levele 15. fejezetéből idéztem, és akinek a betegsége során is, amikor kérte Istentől, hogy múljék el tőle ez a betegség, azt mondta neki, elég néked az én kegyelmem, mert az én erőm a te erőtelenséged által végeztetik el, és akkor rájöttem, mondja Pál, hogy amikor erőtelen vagyok, akkor vagyok erős. Egyedül a kegyelem képes átalakítani bennünket, de utána is a kegyelmes Istenben való növekedés adja a keresztény életnek a 2. szakaszát, a megtérés után a megszentelődés szakaszát. Kegyelmet vettünk kegyelemért, mert aki elfogadja az Isten kegyelmét, az nem lehet kegyetlen a másik ember iránt.
Mert a törvény Mózes által adatott, a kegyelem pedig és az igazság Jézus Krisztus által lett. Nagyon sokan félreértik ezt az igét. Ennek a helyes jelentése az előzményekből is, az előző versből is kiindulva teljesen nyilvánvaló. A törvény az mindig mutatja, hogy merre felé kell mennünk. A törvény útjelző, de hogy ránézel az útjelző táblára, attól még erőt nem kapsz. A törvény útjelző, de hogy ránézel az útjelző táblára, attól még erőt nem kapsz. Látod a helyes irányt, de hogy a helyes irányba el tudj menni, és a végcélhoz el tudjál érkezni, az kell az erő. És ezt az erőt adja a kegyelem. Hogy nekünk ilyen Istenünk van, és a mi Istenünk képes volt meghalni értünk, hogy higgyünk ő benne, hogy nem ő az ellenségünk, hogy sátán elhiteti. Az igazi ellenség, hogy a héber sátán kifejezés magyarra fordítása ellenség, az igazi ellenség az az angyalfejedelem, aki a hamis istenképzeteket, meg a bálványképzeteket elültette mi gyerekkorunkban, az úgynevezett keresztény európai civilizációban, elültette már a hitehagyó egyházaknak köszönhetően a fejünkbe, de olvasd Isten szavát, a Bibliát. Ne emberekre hallgass, és ne is egyházi tanítások vezessenek, egyedül Istenre hallgass. És ne is egyházi tanítások vezessenek, egyedül Isten szava vezessen, mert Isten szava világos, ez olyan, mint az ezüst hétszer megtisztítva. Gyönyörködöm a te beszédedben, mint aki nagy nyerességet talált, idézzem most mindkét igét a Zsoltárok könyvéből. A kegyelem Jézus Krisztus által lett. De ez a kegyelem visszavezet bennünket a törvényhez. A törvény egy tükör, amiben látjuk az állapotunkat, vagy a törvény egy útjelző, amiben látjuk a helyes irányt, de hogy lemossa valaki a rúdságunkat, de hogy elérjünk a célunkhoz, ezt a kegyelem biztosítja. Törvény és kegyelem csodálatos összhangja a Biblia. Hát a modern világ úgynevezett kereszténysége ezt törte szét, amikor szembeállítja egymással a törvényt és a kegyelmet, a törvényt és a hitet. A Biblia mindig egységben beszél erről, hogy látjuk az ő kegyelmét. Ez óriási erőt ad nekünk, hogy be tudjuk tölteni Isten törvényét, hogy higgyünk abban, hogy a világon lehet Isten szava szerint élni. Lehet a mennyi értékrendje szerint élni, lehet Isten törvényei szerint élni, mert a törvény Mózes által adatott nagyon sok jóra, és a kegyelem pedig és az igazság Jézus Krisztus által lett, és ennek az erőnek az igazságot elhozó hatalma, ami a törvény betöltése, tulajdonképpen ez a hívő élet. Az Isten soha senki nem látta, az egyszülött fiú, aki az atya keberében van, az jelentette ki őt. Vagyis mivel fejeződik be a prológus, hogy Istent, a mennyei atyát a bűneset után soha senki nem látta. Ezt az első Timóteus levél 6. fejezetében hasonló szavakkal Pál apostol is megerősíti, de ennek az Istennek a személye, a belső lénye, hogy ő is teljes kegyelemmel és igazsággal, ez nyilvánvaló lett előttünk. Jézus Krisztus hozta ezt az ismeretet. És Jézus Krisztus ismerete és befogadása által mi is újra Isten gyermekeivé lehetünk. Hatalmas dolog János evangéliuma prológusa. Egy órába azonban csak egy ilyen gyors kifejtést fér be. Köszönöm a figyelmet. Befogadása által mi is újra Isten gyermekeivé lehetünk. Hatalmas dolog János evangéliuma prológusa. Egy órába azonban csak egy ilyen gyors kifejtést fér be. Köszönöm a figyelmet. Hatalmas dolog János evangéliuma prológusa. Egy órába azonban csak egy ilyen gyors kifejtést fér be. Köszönöm a figyelmet. Egy órába azonban csak egy ilyen gyors kifejtést fér be. Köszönöm a figyelmet. Kifejtést fér be. Köszönöm a figyelmet. Köszönöm a figyelmet. Figyelmet.